Üdvözlöm Önöket a Digital Talks mai adásában, ma az egészségügy digitalizációjáról lesz szó. Mai vendégem Benkő Vilmos, a Rózsakert Medical Center egyik tulajdonosa. Üdvözlöm. Üdvözöllek. Mi volt az elmúlt egy évben a legnagyobb kihívás az egészségügyben? Lélekben nem voltunk fölkészülve arra, hogy mekkorát üthet egy pandémia. Ez az egyik, a másik, hogy arra a helyzetre hogy fog reagálni a kormány. És voltak még tavaly olyan intézkedések, amelyek nem csak bennünket, hanem sok magánrendelőt érintett, mert egyik napról a másikra le kellett állni különböző beavatkozásoknak a nyújtásáról, tehát nem lehetett fogadni olyan betegeket. Erre nem voltunk felkészülve. Volt bármilyen megoldás ezekre a problémákra? Volt lehetőség megoldani? Meg kellett oldani azt, hogy a bevétel oldalról, mivel sok esetben, és azért mondom sok esetben, mert nem hiszem, hogy annyira kilógnánk a sorból, aki magánegészségügyben volt, aláesett ezeknek a hatálya alá, meg kellett oldani azt, hogy szinte azonnali hatállyal kézbe venni a költségeket, mert a bevételi oldal az egyik napra a másikra zsugorodott. És összetartani a csapatot úgy, hogy nem tudjuk, hogy egész pontosan mikor jön majd a vége a második, nem tudtuk, hogy akkor még lesz egy harmadik hullám, hogy tudjuk bátorítani a stábot, hogy tartsanak ki. Tehát hiszünk benne, idáig rendesen bántunk mindenkivel, ők is velünk, és hogy lehet ezt egy információvákuum, és ezzel nem hibáztatni akarok senkit, senki se tudta, egyikünk sem volt megáldva egy olyan kristálygömbbel, ahol láttuk volna, hogy ennek mikor lesz vége. És a távoli munkavégzésnek milyen hatása volt a cégetek esetében? Lehet bizonyos esetekben, ha már van egy kialakult kapcsolat a beteggel, van egy viszony, egy bizalmi viszony, akkor el lehet érni azt, hogyha betelefonál, online tudjuk fogadni az ő megkeresését, akkor azokra a kérdésekre tudunk válaszolni. De az egészségügy nagy mértékben nem erről szól. Az egészségügy inkább egy személyes kapcsolatról, annak komoly értéke van, amikor az orvos belenéz a szemedbe, és vagy érezteti veled, vagy mondja neked, hogy minden rendben van, vagy minden rendben lesz. És ennek kell a személyes jelenlétnek lennie. Tehát én el tudom képzelni, hogy sokkal digitalizáltabb egészségügyet fogunk majd gyakorolni 2 év múlva, de semmi sem fogja pótolni azt, hogy egy orvos ránéz, és akár kacsint a beteg szemébe, és attól az ember úgy érzi, hogy minden rendben lesz. És milyen szerepe van az ügyfélélménynek az egészségügyben? Az ügyfél élmény befolyásolja, hogy milyen sebességgel fog gyógyulni egy beteg. Na most nem orvosként mondom ezt, hanem közgazdászként. Tehát ha jól érzem magam egy környezetben, tehát ennek a pszichológiája úgy néz ki, hogyha jól érzem magam egy környezetben, akkor hajlamosabb vagyok, vagy leszek arra, hogy elhiggyem azt, amit mondanak nekem. Ha rendesen bánnak velem, ha úgy érzem, hogy családtag vagyok, ha úgy érzem, hogy valóban viselik a gondomat, akkor én is hamarabb fogom megtenni a tőlem elvárható részt. Ez egy kicsit durva példa, de az USA-ban megfigyelték, hogy szinte percre lebontható, hogyha kevés időt tölt egy orvos egy beteggel, tehát nem jó ez az élmény, és valami hibát elvét, akkor nagyobb a valószínűsége annak, hogy a beteg be fogja perelni az orvost, ha valami hiba van. Ha pedig meg van nyújtva ez az együttlét, és egy picivel jobban fókuszál az orvos a törődésre, ami a személyes jelenlét, ránézni a betegre, mosolyogni, biztatni, akkor elveszi ettől a betegnek a kedvét. Nem tudnám leírni, precízen nem lehet mérni egy patika mérlegen, de meggyőződésem, hogy hatással van a gyógyulásra. Ez nagyon érdekes, ugyanis láttuk azt, hogy mindenütt növekszik az igény az ügyfélélményre, és hogy mennyire fontos ez gazdaságilag, de még most beszélünk először arról, hogy az egészségünkre is hatással van. Igen. Az, hogy milyen élményt kapunk. Igen. És ez egy nagyon fontos terület szerintem. Lehet ezt a személyes kontaktust
kicsit digitális megoldásokkal is pótolni? Van rá valamilyen megoldás? Van, tehát vannak módszerek, amivel mondjuk azokat a részeket a gyógyításból, amelyek nem teszik szükségesé, hogy az orvosnak az idejét fordítsuk erre. Ugye angolul szokták mondani a highest and best use of your time, tehát hogy mire célszerű fordítani az idődet, és az orvos egy drága eszköz ebben a folyamatban. És vannak olyan információk, vagy olyan adatok, amelyeknek az értéke fontos, de nem olyan fontos, hogy indokoltá tegye, hogy az orvosnak a drága idejét erre fordítsuk. Tehát ha le tudjuk az eszközökkel, digitálisan, hordozható technológiával, online rendszerek, amelyek fölhívják a beteget, és föltesznek neki kérdéseket. Ha ezzel fel tudjuk szabadítani az orvosnak a drága idejét, akkor ebből a drága időből több jut a gyógyításra. Milyen digitalizációs megoldásoknak volt a legnagyobb szerepük 2020-ban és 2021 első felében? Nekünk elsőként meg kellett oldani az online rendelést. Tehát, hogy meglegyen az egész folyamat, mert az, hogy fölhív bennünket Skype-on, az működik, de nem biztos, hogy megfelel a törvénynek. Tehát arra kellett vigyázni, hogy ezek kényes adatok, ezek nem kerülhetnek ki egy zárt a csatornából. Ez egyik. A másik, hogy meg kellett oldani a fizetést. Mert az nem egy jó rendszer, amikor valaki lezárja a folyamatot, és utána egy teljesen más részleg elkezd gépelni, most megpróbálom kisarkítani, de elkezd gépelni számlákat, amit majd fölad a postán, és majd megérkezik. Tehát össze kellett kötni az online rendelést az online fizetéssel. Ez is megtörtént. Lehet mondani, hogy gyerekeket, ezt sokkal hamarabb kellett volna megcsinálni, ez így van, már olyan értelemben, hogy meg lehetett volna, de lehet, hogyha megcsinálja az ember egy évvel korábban, akkor meg senkinek nem kell. Tehát ezt próbálja az ember egy olyan iparágban ezt a döntést meghozni, amikor, tehát itt ez nem egy Facebook, ahol hatalmas árésekkel dolgoznak a cégek, és sokkal nagyobb kockázatokat tudnak megengedni maguknak. Ez az egészségügy. És hogyan reagáltak erre az ügyfelek, illetve a páciensek, és tudták használni ezeket a rendszereket? Igen, az egy másik része ennek a fejlesztésnek, hogy ez felhasználó barát kell, hogy legyen, tehát ha bonyolult, akkor nem fogják használni. De nem volt bonyolult, és szerencsére sok betegünk, sok ember már megszokott különböző alkalmazások használatán keresztül, hogy kell elektronikusan kommunikálni, ha a lehetőség nem adja azt meg nekünk a személyes találkozásnak a sanszát. És milyen digitális megoldások lesznek a következő 2 évben várhatóak? Nincs kristálygömböm, tehát sok minden meg fog jelenni, amit mi még földi halandók nem látunk. El tudom képzelni, hogy a diagnosztika terén lesznek olyan akár hordozható, akár applikációk, amik hallgatják az embernek a hangját, és finom összehasonlításokat fognak tudni tenni, vagy elvégezni állapot és állapot között. Például a Parkinsonnál elindult egy olyan folyamat, hogy figyelik az embernek a hangját, tehát ahogy használom a telefont, figyelhetik ennek az applikációnak a segítségével az embernek a hangját, és ezeket a görbéket letárolja, és tudja, hogy hol kell összehasonlítani ezeket a görbéket. És a hangban, amit mi szabad füllel még nem tudunk megállapítani, előbb megjelenik ez az elváltozás, és amit nem csak itt, hanem mondjuk a rákról szoktak mondani, hogy amikor valami a legnehezebben megállapítható, akkor a legkönnyebben gyógyítható, és amikor a legkönnyebben megállapítható, akkor a legnehezebben gyógyítható. És a jövőt, a nagy kiadásoktól való megkímélést ezekben a diagnosztikai a technológiákban látom én, meg gondolom, hogy az iparág. És mi az a legfontosabb dolog az egészségügyben, amiben személyesen te fejlődést szeretnél látni a következő 2 évben? A törődés.
Tehát szeretném látni azt, hogy válunk olyan fegyelmezetté, és most a magán és az állami rendszerről van szó, ahol az a viszony, amit én tapasztalok, mint beteg, az, ha lehet, hogy a másik oldalnak rossz napja van, de el tud érni egy olyan fejlettségi szintet, és tudom, jönnek a kifogások, én azt mondom, hogy kifogás, mert attól, hogy én hajlandó vagyok valamilyen bérért dolgozni, lehet, hogy az kevés, elfogadom, de az nem jogosít föl arra, miután én hoztam meg a döntést, hogy mást büntessek, aki meg nem felel azért, hogy mennyi a bérem. Tehát egy tanár sem zúdíthatja rá a gyerekekre, hogy kit érdekel, mert úgyse keresek jól. Ezt a kettőt külön kell választani. És olyan jó esőérzés nekem az állami egészségügyben sajnos, de így utólag azt mondom, hogy nem sajnos, volt lehetőségem az egyik állami kórházba rendszeresen járni. Csodálatos személyzet. Meglepődtem, az ingatlan kevésbé, de nem az ingatlantól gyógyultam meg, hanem attól a törődéstől, és attól a szeretettől, amit tőlük tapasztaltam. És én ezt kívánom, hogy mindenkinek jusson az állami rendszerben ebből a támogatásból, ebből a türelemből, mert ahogy az ember egyre idősebbé válik, könnyű a fiatalabb személyzetnek türelmetlen lenni velem szemben, de előbb-utóbb helyet cserélünk, és majd ők is meg fogják tapasztalni. Nincs párja a türelemnek. Köszönöm szépen a válaszokat. Nagyon sokat tanultam ez alatt az interjú alatt, és köszönöm szépen, hogy eljöttél. Köszönöm, Zsolt.